Sétálunk az utcán -15 fokba. Megmutatom, milyen eszkimó képen van. Wow. Ez a Gyulai Pál utca. Itt megy egy kocsi, ráközelítünk. Kicsit messze ment. Szevasz, kuka! Mi újság? Tök üres vagy. Right. Nézzük itt a sarok. Közeledünk a Corvin tető fele, és kezem le fog fagyni, mert nincs kesztyű rajta, amelyik a kamerát fogja. Ott egy kórház, esetleg valami baj lenne. Hideg van. Lehet hallani, amit mondok. Taxi! Taxi, hol mész? Rossz. Oké. Ott van egy ilyen híd a két épület között, amin át lehet menni. Aztán nyáron itt aludt az összes koldus, akkor még nem volt itt ez a kerítés. Aztán rájöttek, hogy ha ide rakják ezt a kerítést, akkor nem tudnak odafeküdni a koldusok, vagy a hajléktalanok. Szóval jó megoldás, most ezen a következő nyáron már valószínűleg nem fognak itt aludni. No, most tartunk egy kis szünetet, hogy felvegyem a kesztyűt.